Attila, itt vagyunk a Lazár Rally Sprinten. Az idei évben a rally túrát terveztétek, azonban ez egy kicsikét csonkára sikerült. Mer autózhatok az idejében? Hát a rally túra bajnokságban mentünk a két futamot, amit sajnos csak annyi volt megtartva. Szeretnünk volna komplet bajnokságot venni, de nem rajtunk múlott, így csak ez a két verseny volt, amit tudtunk menni ebben az évben. Hogy erre a Kazári Sprintre esett a választás, hogy itt vagytok? Hát igazából nem volt más lehetőség, mert Rally 2-ben nem akartunk az idő menni, úgyhogy csak a sprint versenyek, amiken tudunk egy kicsit autózni. A tréningek alap mit tapasztaltál, milyen a pálya? Nagyon tetszik, gyors. Jó, és gyors, így az gyors első pálya. Kör után? Hát így ezzel a téli gumiszettel így érdekes, megállni nem nagyon lehet, meg igazából olyan látvány. Sem próbálunk autózni, de jó, slicken jobb lenne, gyorsan lehetne menni. Hát akkor, hogyha azt kérdezem, hogy mi a cél, akkor mit válaszolsz? Hát ezen a versenyen igazából csak hogy jól érezzük magunkat, meg próbálunk látványosan menni, ennyi nincs különösebben, időben nem szeretnénk semmit. És akkor ez az első körben sikerült? Nagyjából. Volt egy kis rumlitak is, nagyon néztetek az autó alá, beindítottátok a füstgépet? Igen, a lassítót sikerült a célig lehozni. És alászorult az autónak is menet közben úgy füstölt, hogy bent nem nagyon lehetett látni a gumifüstöl, de munka volt. De a történetnek nagyobb volt a füstje, mint a lángja. Így van, így van. Lassító jön a bukkanó után, fékezzük meg. Ott a lassító. Ugyanúgy átment, mondtam, hogy fékezzük meg. Ott a lassító, majd bal 5, bal 5-ös elág.
Jön a bal ötös elág, na nézzük! És 50! És sima jobb! Az első kör után beszélgettünk itt a Service Parkban, most már túl vagytok a további szakaszokon is. A látványos autózást helyeztétek előtérbe. Sikerült? Sikerült, hál' Istennek, ez a téli gumi szett, ez jót tett neki. Meséltem most egy kis történetet, mikor még itt váltottunk egy pár szót. Voltak kalandok? Igen, most az utolsó gyorsan sikerült a hátuljával, meg az elejével is az árokba keveredni. Kis sérülés látszik is az autón, de hál' Istennek célba vagyunk. Hogyan sikerült? Mi volt az előzmény, közben és a végkimenetel? A kalannak? A kalannak. Hát egy jobb öt az nem adta ki, és az elejével beestünk az árokba.
nézők kiszedtek, aztán utána sikerült a hátuljával is belekeveredni. Akkor tényleg... De munkás volt. Akkor tényleg voltak akciók. Összességében milyennek értékeled a versenyt? Hát összességében hibátlan. A szervezés hibátlan volt, pontosan volt minden. Élmény az fantasztikus volt itt téli gumival, úgyhogy nem az a stílus, ahogy szoktunk menni, hogy nem időre mentünk, de nagyon jó volt. Az autó megsínlette? Hát szerintem kicsit, nem vészes. Orvosolható a problémák. Hosszú még az év, vannak még versenyek, buli versenyek, mentek még valamerre? Novemberben szeretnénk Sajókazán menni a Spunkásanyán. Ott találkozunk akkor. Oké, okay, így legyen.